Gondoltátok volna, hogy miközben túlméretes ollóval lábkörmöt vágtok és Mario Maker pályákat nézegettek, valahol odakint a végtelen világűrben éppen epikus csaták zajlanak? Na azt én sem! A világűr egy olyan inspiráló koncepció, mely enged nagyot álmodni. Peter Diamandis. Szolgálati közlemény. Soha, de soha ne adjátok el az Atari-tokat, különben a gyerekek éveken át rágják majd a fületeket, és kénytelenek lesznek az egész pakkot sokszorosáról visszavásárolni, mint ez az apuka. Sokszor elmondtam, de nem elégszer, hogy talán két oka lehetett a korabeli űrjáték dömpingnek. Egyrészt az űr misztikus volt, pozitív utópiák képeit szövegettük, éppen nekilódult a Star Wars és Star Trek univerzum, meg persze volt töménytelen mennyiségű utánzat. It's a spaceship. Jöttek a hagyományos horror szörnyek ellenében az idegenek. A második oldalról pedig bekapcsolsz pár pixelt az üres képernyőn, és puff, kész a világűr, persze kell még pár sprite, és meg is vagyunk. Az első komplex űrjáték talán az 1962-es Space War volt Steve Russell alkotásaként a PDP-1 mainframe számítógépre. Ennek az Atari 2600-as változata itt van nálam. Ez még a hagyományos 2 kilobajtos cartridge kismillió játékmóddal, az atarianizmus egyik aliskolája Képes Gábor tanításai szerint ezek a játékok voltak a legjobbak, hiszen visszahúznak bennünket a drága jó 70-es évekbe. Persze én jobb szeretem a hardveres kimaxolást. Így a két iskola diákjai rendre megdobálják egymást sárga hóval. Ami viszont nem is kérdés, hogy miként a szöveges kalandjátékoknak, a hagyományos side-scrollereknek, úgy az űrlövöldéknek is alapvetően beáldozott, az indie világban élnek tovább. Ellenben annó igencsak ott voltak mindenhol, a játéktermekben, apátgépén, a munkahelyeken, a kezedben vagy a hátizsákodban, legyen a megoldás digitális vagy mechanikus. Ez az egyik műfaj, amihez nem kell elolvasnod semmit, beülsz a játék elé és megérzed a szabályokat. A Konami pedig megérezte, hogy mit kellene a játékosok képébe tolni. Olyannyira biztosak voltak a dolgukban, hogy 1981 elején nem egy, hanem rögtön 2 játékot dobtak be arcade dobozként, a 2 teljesen azonos hardveren és motorral készült, sőt az ellenfelek között is eléggé beszédes a hasonlóság. Kezdjük gyermekkorom egyik meghatározó játékával, a Scramble-lel. A két játék közül ez az egyszerűbb és a rövidebb, megjelent a Vectrex-re, a Tommy Tutorial, ami egy Texas Instruments 99-szerű számítógép Japánból, Nintendo DS-re, Game Boy Advance-ra, a PlayStation-ökre, de némi elírással Scramble-ként a Commodore 64-re, VIC-20-re, az Epoch pedig csinált belőle Astro Command néven egy eléggé leegyszerűsített harcjáték-szerű változatot. Az Atari 2600 érdekes módon nem kapott belőle egészen 2017-ig, amikor is a Champ Games úgy döntött, hogy a Conquest of Mars, illetve a Ladybug után elkészíti a váravárt portot. A doboz döbbenet szép és igényes, külön imádom a képregény stílusú kézikönyvet, nagyon adja! Egyszer Kristóf viccesen jegyezte meg, hogy a 6507 igazából már az ARM chip útjában áll, annyira támaszkodnak rá a Champ Games, illetve a Spiceware játékai, és ha valaki kellően elvetemült, akkor ezt a szintet igazából eszemű programozási trükkökkel is meg tudja oldani, de az már annyira a programozásnak egy sötét oldala, hogy attól biztos, hogy agyvérzést kapnék. Mivel nem szabadultam meg minden nem VCS cuccomtól, adott a lehetőség, hogy előbb meglessük a VIC-20-re, miféle Scramble átiratok készültek, az egyik a Revit féle 3,5 KB, a másik az Anirog féle 16 KB-tal bővített módban fut. Az alap VIC-20 nem viszi túlzásba, ugye ismeretes, ha nincsenek sprite-ok, az oprendszer rögtön lenyúl 1,5 KB RAM-ot, de akkor is meglep, hogy ez a csoda mennyire nem emlékeztet az eredetire.
Az Adirog változata kissé bumfordi, de megközelíti a színvonalat, amit anna a Commodore 64 változat hozott, de az átlag felhasználó nem valószínű, hogy rendelkezett azzal a RAM bővítővel, ami adott játékhoz dukált. És ez egy tök érdekes dolog, és pontosan azt a méretű RAM bővítőt kell használnod, amit a program igényel, tehát például, hogyha a BNAV Scramble-t elindítod a bővítővel, akkor gyakorlatilag csak lefagy a gép, gondolom a memória címzés eltér, és ezzel nem igazán tud maga a program mit kezdeni, de hogy őszinte legyek veletek, ennek a hardvernek nem igazán vagyok a szakértője. De akkor toljuk be a friss Homebrew-ot az Atari 2600-asunkba. Hogy őszinte legyek, már maga a címképernyő is nagyon adja, sugárzik belőle a minőség, nehéz is elhinni, hogy ez egy Atari 2600-as játék. Néha ugyan befigyel a flicker, ami a sprite szám meghaladásából ered, de kárpótol bennünket az összetett, részletes grafika. Ami engem újra és újra meglep, hogy a gyermekkori teljesítményünk kvázi mentésre kerül. A Flimbox Questben az 5. pályától kellett a stratégiát felépítem, a Scramble-t 20 éve is el tudtam vinni a bázisig, ahol egyetlen precízen ledobott bomba a továbbjutás kulcsa, így elég jól boldogultam ezzel a gámával. Minden szegmens kellemesen egyedi, az első úgymond a gyakorló, kevés felrepülő rakétával, aztán jönnek a cikázó ufók, az elpusztíthatatlan üstökösök, a magas építmények a rakétákkal, majd a labirintus, ahol az üzemanyag tartályok jelentik a fő akadályt. És igen, ehhez a játékhoz mindenféleképpen egy hagyományos joyt használjátok, ne D-padet, mert nagyon könnyen megcsúszik az ember ujja, és már repül is bele valamibe. Gondolom többen kérdezitek most, hogy mi a legjobb stratégia, hát a kezemet nézzétek. Van egy joystickom Autofire-rel, de megbízhatóbb a kezem, olyasmi ez, mint amikor az olimpiás játékokat toltuk, csak az veszélyesebb volt, a botkormány azért mégis előbb törik, mint a tűzgomb. A Super Cobra, mint említettem, egy nehezebb és hosszabb játék azonos motorral. Az ellenfelek lényegesebben változatosabbak, többféle rakéta, tank, okosan reppenő minibomba, fentről potyogó bomba, arcba repülő üstökös tesz meg mindent a kivégzésünkért. Érdekes módon hiába szinte megegyező a környezet, itt helikopterrel nyomjuk, vagyis kizártja a világűrben toljuk. A játék számos szerkezetre megjelent, személyes kedvenc az Adventure Vision-re megjelent változat, a konzolról tudni kell, hogy az egy sorból álló LED képet egy tükrös forgómotor rakja ki a képernyőre, egy egységes kép illúzióját keltve. Mielőtt még nevetnétek, a Virtual Boy is ugyanezt teszi. Ez a játék ellentétben a Scramble-vel eljutott az Atari 2600-ra, és ez nem is agyongyűrt egérrágta állapotba került hozzám, hanem igencsak éppen minden kis füzetképvel a Parkernél tudtak igényesen csomagolni, és a precíz nyitásnak hála a doboz sem gyűrődik. És milyen volt maga a játék? Azért érezhető a minőségromlás, csak semmi rendes háttéranimálás, sőt a karakterek sem nagyon animálnak, ez már valami! A helikopter színét veszi fel a lövedékünk, így külön vicces, hogyha átmegyünk más magasságba, a lövedék színe is velünk változik. De ez csak a hardware korlát miatt van, ez miatt nem is szólnék be, az már sokkal inkább zavar, hogy először lövi a lövedéket, aztán a bombát, és ha körbeérünk, akkor rezeteli mindkettőt. Vagyis elfelejtettem a tűzgomb ész nélkül püffölését, mert így nem érdekel a lövedékek a képernyő széléig. Az ellenfeleket is kigyomlálták, maradtak a sima rakéták, a lövegek, a potyogó bombák, amik néha öngyilkosok lesznek, meg a repülő citromok, amikből egyszerre csak egy lehet a képernyőn, ezért... Persze, mit panaszkodom, a videópekre megjelent kevés Parker játék közül, ez igazán ütősre sikerült! De ne legyünk igazságtalanok, az a gép egyszerűen hardveresen képtelen a scrollozásra. Amin a Frogger sem fért el egy képernyőre. Ezen felül még játszottam a Xonox-szal, ami egy magyar fejlesztés a Commodore 64-re mondhatnám klónnak, sajnál a másik szakasztól már megmutatja a bunkóvik arcát, így a kitartásom lerohadt. De visszatérve az Atari 2600-as Super Cobrára, a legnagyobb kihívást a szűk barlang részek jelentik, elég nehéz meghalni, ha nincsen plafon. Ellenben a játék nagyon bunkóra veszi a figurát az utolsó két szegmensben. Ahelyett, hogy az üstökössel a labirintus részeket megcsinálták volna, az eddigiekhez hasonló elemeket kapunk, csak megtoldva raklapnyi csalással. A potyogó bombák a falba vannak helyezve, sokszor így nem tudjuk kilőni őket, kárhoztatva alájuk szállunk és meghalunk, sokszor az ágyuk pedig olyan közel van a képernyő tetejéhez,
hogy folyamatosan tudnak tüzelni, így csak nagy szerencsével úszhatjuk meg. A játék végén el kell emelni a dollárjeles csomagot, érdekes módon az ellenfelek abban a pillanatban sublimálnak, és mi boldogan eliszkolunk, mint kölyök kutya a csonttal a szájában. Persze, miért is ezzel játszom, amikor megjelent a Homebrew változat? Aminél a Konamihoz hasonlóan egyezik a motor a Scramble-vel, olyannyira, hogy easter egg-ként benne van a Scramble űrhajója, sőt pár hónapja felvételt is készítettem róla. A helyzet az, hogy eredetiben nincs meg, a harmadik Card Jam pedig meghalt ugye az idei Save Game-en, az Uno Card, amit pedig Sebastiantól kaptam, sajnos nem képes emulálni a DPC Plus-t. Legyen elég annyi, hogy nagyon jó játék, tökéletesen visszaadja az arcade élményt, viszont tényleg nagyon hasonlít a Scramble-re, így túl sok újat nem is tudnék mondani. A másik alanyunk pedig a Draconian. Örögen milyen szép ez a doboz, imádom a fekete dolgokat, ez esetleg eddig nem lett volna evidens. Jé, baszki, egy szín! A Spiceware a Medieval Mayhem akar Warlords, illetve Stay Frosty 2 játék kapcsán vált ismerté, eddig legmeggyőzőbb alkotásuk pedig a Draconian, ami a Bosconian átirata. Na nem már, hogy nem hallottál róla, hát hol éltél eddig? Ott, ahol én? Japánon kívül ugyanis olyan gépekre jelent meg, mint az MSX, X68000, Sharp X1, melyek nem igen terjedtek el a Szigetországon túl. A játékban hajónkkal, mely egyszerre tüzel előre és hátra, mint büszke ős magyar nyilas Szilaj lova hátán, szedjük le az ellenséges hajóhadat, felrobbantva hadszögletű bázisaikat. Ezek a bázisok adják a játék taktikai részét. Ugyanis megsemmisíthetőek a 6 kabin kilövésével is, de időközönként megnyílik a magjuk, ami két oldalról támadható, ekkor egyetlen találat elintézi őket. Kicsit befigyel a Star Wars és a halálcsillag, de azért némileg logikusabb, ugyanis ezeken a járatokon bújnak elő a vadászhajók. Bevallom, nekem kicsit túl arcade ez a játék, mivel minden szint ugyanaz, kerülgetjük az aknákat és az aszteroidákat, kilövünk pár bázist és hajót, ekkor vörös riasztás van, akkor mint a zerglingrás rontanak rád, ilyenkor általában kinyiffansz, mert a sok hajó között nem látod meg azt az egy-két lövedéket, amit a bázisok lőnek ki, aztán folytathatod onnan, ahol behaltál. Kíváncsiságból megnéztem, hogy mit rejt a legutolsó világ legutolsó pályája, és hát nem csalódtam. Ugyanaz, mint eddig. Ezért az én szemben ez inkább egyfajta nagyon klafa kis tech demo, ami kiválóan megmutatja, hogy milyen vad dolgokat ki lehet hozni a 2600-ból, ez konkrétan egy DSC módba kapcsolt Melody Kart. És bevallom, hogy nem jöttem rá, hogy ez mit is jelent. De amivel kitűnik a játék az Atari 2600 játékos sorából, hogy Atari Vox nélkül is képes beszédhangok lejátszására. Mindkét játék nagyon kellemes, ha az ember szeretne igazán jól összerakott gámákat kipróbálni a konzolon. Én most viszont egy időre lezárnám a Homebrew játékokat, és hogy mit mutassak be legközelebb, vagy hogy mit kezdjek egyáltalán az életemmel, azt még kitalálom. Legyetek jók addig is! De tényleg, mihez kezdjek most az életemmel? Talán foglalkoznom kéne végre a fiam... Ó, baszki, ezeket meg elfelejtettem. De melyikkel kezdjem? Ritz nyilván begyógyszerezne és megnézetné velem az elmúlt néhány év hentai szemetét, de legrosszabb esetben is csak agyon lő, egy is simán belefér. Nem lesz jó. Plágium gyanús. Storm.
Devaven, megjöttek a játékok, amiket ígértem neked. Ráérsz most? Az remek. Ja, volt egy kis elintézni valóm a konkurenciával. De már végeztem. Várj egy pillanatot. Ha itt vagyok, igazából bármikor ráérek. Már csak össze kell takarítanom egy kicsit. És már mehetek is. Zsír, akkor várlak, és pixelekre lövünk pár tagot. Na, szevasz. Mindig csak a munka. Semmi szórakozás. De valakinek ezt is meg kell csinálnia. Akkor hát következzék az Ikori Warriors, illetve a Commando az Atari 2600-asra, valamint az Alien Brigade az Atari 7800-asra. Csőre tölts, és soha ne nézz vissza!